Horváth Gergő vagyok, mondhatni kizárólag NPS-ekkel foglalkozok, és ennek a mechanikai részével, a szerelésre, a motorépítéssel foglalkozok. Én pedig Deák Gergely vagyok, én ezeknek az autóknak a szoftveres részével foglalkozom, kizárólag NPS-sel dolgozunk, és ezeket újítjuk fel, mentjük meg és tuningoljuk. Hát ez most már egy jó pár évre nyúlik vissza. Én mindig autókkal foglalkoztam, gyerekkorom óta adom-veszem az autókat, így értelemszerűen elkerülhetetlen volt előbb-utóbb egy NPS. Majd ahhoz, hogy lehessen rajta realizálni egy kis árrést, ezért így hibásan vettem meg az autót, motorhibásan, és akkor szétdöntöttem így az első motort, összeraktam, nagyon jól sikerült, azóta is fut az autó, ennek igazából híre ment, és így kezdtek hozzám jönni ezek az autók, hogy akkor ezeket javítsam, építsem, tartsam őket karban, és most már elég sokan járnak ide. Én is így kerültem Gergőhöz, én is vettem magamnak egy NPS-t, ez volt a 20 éves korom óta az álmom. Sajnos elég sok hiba volt az autóban, így megkerestem Gergőt, megcsinálta nekem az autót, szerintem egyből egy hullámhosszra kerültünk, és mivel az én szakmám az a szoftverfejlesztő, ezért nagyon érdekelt az autónak az ECU-jának a működése, hogy mégis hogyan állítja elő az erőt, hogyan csinálja a dolgait, ezért elkezdtem beleásni magamat, és egy jó másfél évig a saját autómat programoztam és tuningoltam. Ezután nem sokkal találkoztunk Gergővel, és akkor elkezdtünk együtt dolgozni. Egészen 2006-tól ugyanez a motor van a 3-asban is, a BK Kaszni és 3-as NPS-ben is ugyanez a motor van, valamint a BL-ben is nagyjából ugyanez van, ott már van egy kis modellfrissítés a motorokon is. Szeleffedélmódosítás, más volt a dugattyú egy picit. Más a hajtókar, más a hajtókar lefogatás, de egyébként ugyanez a tömb, ugyanez a felépítés, ugyanez a turbó van benne, valamint a CX-7-eseknek a benzinesébe is ezek a motorok vannak. Ugye az egy nagyobb testű, bár a hajtása az megegyezik a 6-osnak a hajtásával. Ugye a 6-osnak összkerékhajtása van, mint a CX-7-esnek, a 3-asnak pedig első kerékhajtás volt. A 2.3-as turbomotor az annyiban különbözik mondjuk egy sima 2 literes motortól. A motortömb az nagyjából megegyezik, nyilván ott is vannak egy-két módosítások, mint a dugattyúnak az olajzása, tehát nem plug and play, de nagyjából megegyeznek, mondjuk egy sima 2 literes motortól. A különbség az leginkább a hengerfejben van benne ezzel a közvetlen befecskendezéssel, valamint az egész autót azt másképpen tervezték, tehát máshol vannak megerősítve, sokkal merevebb a karosszéria, igazából egy teljesen más autó. Mégis egyformának tűnnek, de mégis egy teljesen más autó. Vannak Kasniba kompatibilis alkatrészek, de a legfőbb alkatrészek, a lökhárítók, géptető, ezek egyáltalán nem illeszkednek, más kialakítása az NPS-nek. Meg egy érdekes különbség, hogy még a sima 6-osnak lehajtható hátsó ülése, amíg az NPS-ének kihagyták a lehajtóját, bár benne van a maga mechanika, mivel egy keresztmerevítés van a hátsó ülések tornyok között, igen. Tehát egy ilyen gyári toronymerevítés van benne. Sokkal merevebb a Kasni, nagyobb, nehezebb, a sima 6-os az első kerékhajtású, ez pedig összkerékhajtású 6-os NPS, tehát ott van kardán, van diffi, tehát jóval nehezebb is ezáltal az autó. Gyárilag ezek 260 lóerősek és 380 Nm nyomatékot adnak le. Ebben a turbós szegmensben az NPS az egyik legolcsóbb autó. Sajnos nem volt rallis viszonylata, nem lett egy legenda ez az autó, mint például mondjuk az Evoque vagy a Subaruk. Ezek olcsók ezek az autók. És valaki azt gondolja, hogy vesz 2 millió forintért egy autót, és akkor bele tud ülni egy 260 lóerős, tartós, gyáris, turbós motorba, ami 15 éves. Nem, ez nem így működik, ezek már elmentek 200-250 ezer kilométert, azt gondolják, hogy az NPS-ek ezek rossz motorok, ez nem igaz. Tehát egy sportmotor, ami elmegy 200 ezer kilométert, kázi problémamentesen, maximum ilyen injektor problémákkal, ezek jók. Nincs ezzel semmi baj. A karbantartás hiánya az a legnagyobb probléma, valamint amikor már ezeket fel kell újítani, tehát amikor egy sportmotor elmegy ennyi kilométert, ott már kopás lesz, tehát ott nincs mese, az el fog kopni. Mindegyik elkopik, az Evo is, a Subaru is, a Toyota is, mindegyik elkopik. Csak itt jön az, hogy mennyibe kerül felújítani. Ugye vettem 2 millió forintért egy autót, és rá kell költenem 1,5 milliót, hogy ezt életben tartsam. Na, itt szokott a legtöbb probléma lenni. Szóval 2019-ben jött az a nem várt esemény, hogy a motorja elkezdte nagyon enni az olajat, elkezdett füstölni, és azt mondta, hogy ő tovább nem fog üzemelni. Jött a dilemma, hogy mi legyen. Eladjam így motorhibásként, elég sokat bukva rajta, vagy kicsit mélyen a zsebben nyúlva legyen egy motorgenerál. Fórumokat olvasgatva utána jártam ennek az egésznek, és hát végül is abba a megállapodásra jutottam magammal, hogy legyen megcsinálva a motorja. A
csoporton belül a Gergőt megkerestem, és mondtam neki, hogy mi a felállás. De úgy voltam vele, hogy egyszer kell megcsinálni, de az olyan lesz, hogy amilyet én szeretnék, így maradtam a kovácsolt motornál. Kapott egy kolderintékrendszert, egy EIM-et, turbó előtt végig, illetve egy vastagabb szívórészt a turbó előtt is, nem csak a szívórész közepéig, szóval teljes a rendszer. Ami erősítés még lett, alsó motortartóbak, jó keményre. A kuplung az kapott egy kevlár tárcsát, illetve egy erősített szerkezetet, mivel ebbe kettős tömegű lentkerék van, ezáltal mikor ki volt véve a motor pontosabban az autóból, így már nem került úgy összerakásra, hogy egy használt kuplung legyen benne, terhelés miatt így egy kicsit meg lett erősítve. Így most már bírja a 400 lóerőt. A szoftver része, mivel kapott egy kolderintékrendszert, a MAF kalibrációt egy Versatun nevezetű programmal kellett beállítani, amit én megvásároltam az autóhoz, kimondottan ehhez az autóhoz, alvásszám szerint csak ezzel működik, és azt saját magam kalibráltam, illetve, amit még kapott, egy No Shift Lifting programot, ami azt jelenti, hogy 4000 fordulat felett nem kell a gázt elengedni váltásnál, hanem csak kuplungolni kell, ezáltal felgyorsítva a váltást. Az autóra ezzel a Versatun programmal még egy launch controlt is be lehetett állítani vele, be is állítottam rajta, és az is egy kis feelinget ad neki, hogy durrabb, mikor elrajtolok vele. Egy ilyen motornak a felújítása több vágányon történhet. Az egyik az, hogy a gyárira, hogyha még nem kopott el annyira, hogy még egy gyűrűzéssel, egy hónolással, egy kis főtengely polírozással, ez az, még az menthető. Nyilván az a legolcsóbb, mert akkor meggyűrűzzük, kap egy hengerfejtisztítás, egy kis pucolás, és akkor összerakjuk, és akkor mehet tovább egyébként a motor, hogyha nem volt sérült, hanem nincsen semmi problémája. Ha valaki nem akarja még a kovácsolt motort beleépíteni, tehát az, hogy egy másik hajtókarakat és másik dugattyúkat, akkor is vissza lehet állítani, hüvelyezhető a motor, tökéletesen nagyon jó hüvelyek állnak rendelkezésre, akkor vissza lehet fúrni az eredeti állapotára, ha a dugattyú nem kopott el, akkor vissza lehet rakni a dugattyúkat, teljesen hibátlanok, akkor még a gyári dugattyúk, és akkor mehet tovább egy gyári motorral. És innentől jön az, hogy akkor már tuning, mert általában ez már többe szokott kerülni, az, hogy újra hüvelyezzük a motort, ez már többe szokott kerülni, mint sem, hogy inkább túlméretre fúrjuk, és rakjunk bele akkor tuning alkatrészeket. Itt is az a baj, hogy tök jól össze van rakva az egység, de ezek elmentek 200 000 kilométerre, és tönkrement már benne ez, tönkrement benne az, tönkrement már benne a motortartó, ha már kint van, akkor kuplungot is rakok benne, egyébként a kettős tömegűt, de akkor már az injektorokat beméretjük, elmentek ezzel a jó magyar üzemanyaggal ennyi kilométert, a beméretés során kiderülnek, hogy egyébként nem tudja már a gyári teljesíteni, tehát akkor injektor, és ezek így ilyen ok-okozat módján így kerül sokba. Szerintem egy ilyen 1,5 millió forint azzal lehet számolni egy motor felújításnál. Akárki akármit mond, nem lehet olcsóbban megúszni, vagy csak nagyon összehányva lehet megoldani. Én meg olyat nem vagyok hajlandó csinálni. Tehát, ha én csinálok valamit, akkor azt rendesen meg fogom csinálni. Az viszont sajnos pénzbe fog kerülni, hát nem tudunk mit csinálni az alkatrészekkel. De cserébe az ember azért azt hozzá kell tenni, hogy kap egy kovácsolt dugattyút, igen, ebben már Kovi lesz, igen. King Racing csapágyakat. Ebben már belefér mondjuk egy kis hibrid turbó, vagy már egy nagyobb turbó. Igen, fel van újítva a hengerfej, nyomáspróbázva van, át van nézve, a szelepek meg vannak jól csinálva. Viszont, ha valaki ebbe beleáll és összerakunk neki egy ilyen motort, az utána mosolyog. Az már jó. Ha ezt az ember ebbe beleáll, akkor kap egy nagyon jó vezetési karakterisztikával rendelkező autót, mind a 6-os, mind a 3-asnak megvan a saját maga szépsége, illetve kap egy nagyon tartós motor, tehát ez újabb 10 évig működni fog, megbízhatóan. Igen. És hogyha egy kis tuning alkatrészt is választ mellé, akkor meg egy ilyen 320-30-40 lóerős autót kap, új motorral, megbízhatóan, és jó karakterisztikával, tartósan. Tehát, ez nincs kihegyezve. Tehát amikor a programot is írjuk az autóra, és megyünk vele, és nézzük, hogy mit mutat a valójában, akkor mindig az a fő szempont, hogy minden részében legyen egy kis tartalék, mind a turbóban, mind az üzemanyagban, mind a töltőlevegő hőmérsékletben, hogy hosszú távon megbízható legyen. Nekünk ez a célunk ezzel az egész. Ha egyszer valamihez hozzá kell nyúlni, akkor az a csomó mindent visz majd magával, és ilyen okozatok alapján kell majd a motort is összeépíteni, vagy újraépíteni. Most már egy jó pár
szerintem már egy 30 motort felújítottam itt Magyarországon, úgyhogy most már nagyon sokat csináltam, és tartósak, mindegyik kivétel nélkül megy, és nagyon jó visszajelzések vannak róluk. Ez a Mazda 3-as BL kivitele, ugye ez már a második generáció, ez egy 2010-es változat. Gyári adatok amik az elhangzottak, ugye 260 lóerő és olyan 360-380 Nm. Én ezt teljesen gyári állapotba vettem, még igazából optikailag sehogy nem volt hozzányúlva, hála az égnek. Svájciból jött, úgyhogy teljesen jó állapotban is volt, meglepően jó kilométerhez képest. Azóta meg hát a Gergői gondozásával leadta ugye egy kicsit. Hát amik elhangzottak az előző felvételeknél, azok szinte mind ki lettek cserélve, de a motor az meg gyári kovácsolt, a motor az meg dugattyúk, ilyenek nincsenek. Csak amit így ki lehetett hozni így a gyári konfigurációból. Magas nyomású pumpa, lefolyószaláp, a turbót is kicseréltem, mert azért sok kilométer van benne. Úgyhogy kapott egy ilyen Kinugava hibrid turbót. Az inték lett ebből is cserélve, meg amit így a Gergőik úgy láttak. Futómű, fék ugye hozzá lett kiegészítve, aztán a Gergő meg megírta hozzá a programot, és így a végeredmény lett olyan 310 lóerő keréken, meg olyan 430-440 Nm. Ebben az évben a Mazda az nem volt az átrosdásodásnak a élenjárója. Talán annyiban jobbak ezek az autók, hogy ezek inkább ilyen szerelemautók. Ezeket mindenki egy kicsit olyan piedesztálra emeli saját magának is, és nem a hétköznapokban használták a legtöbb ilyen MPS-t, és ezért egy kicsit jobban meg vannak vigyázva, jobban óvottak. Nyilván ebből is láttunk már olyat, ami annyira szét volt rohadva, hogy menthetetlen volt az autó, de a legtöbb azért azok még mindig jó állapotúak. És itt az udvaron is van 3 olyan, ami teljesen rozsdamentes az autó, tehát inkább a használat függő. A legfőbb típus hibája az a befecskendezés. Az sem teljesen az ő rovására rónám fel, hanem inkább a nagyon szennyezett üzemanyagunknak a rovására raknám föl nekik. A legnagyobb probléma az, hogy nem raktak üzemanyagszűrőt ezekbe az autókba. Egy van benne a tankba, egy ilyen kis zsákszűrő az AC pumpának az alján, és ezek rettenetesen elkoszolódnak. Nem adott ki rá egyébként a Mazda olyat, hogy időszakos cserét, vagy 10 000 vagy 20 000 kilométerenként ki kéne cserélni. Ebben a korszakban ugye a Ford kooperációval volt a Mazda, tehát minden egyes alkatrésze igazából egy Ford fejlesztés. Például a 3-asnak a kasznia az a Ford Focusé, tehát egy Ford Focus padlólemezen van rajta a 3-as kaszni, és ezért a tanknak a nyílása ott, ahol ki lehet cserélni az üzemanyagszűrőt, az köszönő viszonyban nincsen egyébként a kaszninak a nyílásával, tehát az időben 20 centivel. Tehát azt is csak úgy lehet kicserélni, hogyha fölvágjuk a padlólemezt, és föl kell hajtani, ahhoz, hogy ki lehessen cserélni. Tehát gyárilag valahogy a Mazdáék ezt nem gondolták végig, hogy hát ebbe kell egy olyan üzemanyagrendszer szűrő, ami legalább egy ilyen 5-10 mikronos, mert a kosz az eszi meg az injektorokat. És egyszerűen elkoptatja a kosz az injektorokat. És abból adódik a legtöbb probléma ebből az üzemanyagrendszerből. Illetve a másik nagy hibája ezeknek az autóknak a magas nyomású pumpának az alulméretezése. Ugyanis ebben az autóban van egy kis nyomású pumpa, ami előre szállítja az üzemanyagot, és egy nagy nyomású pumpa, ami előállítja ezt a 120-140 báros nyomást. Ezt a vezérműtengely hajtja, tehát a fordulattal növekszik ennek a pumpának is a fordulata és a nyomása. Mivel ez gyárilag eléggé alul van tervezve, ezért ahogy egy pici koszolódás van, az fog történni, hogy amikor betölt a turbo és nagyon sok üzemanyagra van szüksége a motornak, akkor ez a pumpa nem tudja ezt követni, elszegényedik a keverék, és egy nagyon szegény keverék az nagyon nagy erővel és gyorsasággal ég, és ez tönkreteszi a motort, illetve a hajtókar az nagyon alul van tervezve, és pont ez a kis fordulati nagy nyomaték az, amit nem tud elviselni hosszú távon, és egyszerűen elhajlik. Még gyárilag még csak el tudná viselni, csak akkor, amikor valaki rátölt egy ilyen felhőből levett chiptuningos programot, ugye ez legtöbb esetben inkább csak egy illúzió szokott lenni, mert hiszen nagyon-nagyon nyomatékos a motor kis fordulaton, ezért oda raknak rá még nagyobb nyomatékot, na és ezt a hajtókar már nem tudja elviselni, tehát a gyári hajtókar már nem tudja elviselni. Illetve nagyon pici a turbo a motorhoz képest, ezért nagyon alacsony fordulaton van nyomatéka, ezt viszont a hajtókar ugye nagyon nem szereti. Tehát pont ez egy olyan kombináció, ez az alul tervezett pumpa és a kis turbo, ami alacsony fordulaton borzasztó nagy nyomatékot tölt. Gyárilag is van vele probléma, de ha egy program kerül rá, ami nem jól van kitalálva, akkor az azonnal. Egy életveszélyes, igen. Holott pedig szeret pörögni a motor, tehát a fordulatot megbírja.
szokott kardányhiba lenni, nem szokott diffi hiba lenni. 6-700 lóerőt is elviseli, nyilván az állórajtolást nem szereti, de egyébként meg nincs vele probléma. Inkább csak az, hogy ugye hátul sperdifi van benne, és legtöbben azt szokták elvéteni azt a legnagyobb hibát, hogy nem a megfelelő olajat használják benne, és a sperlamellák tönkre mennek, elgégnek, és akkor csodálkozik, hogy engedi le az olajat, és akkor jönnek ki a sperlamellák belőle. Ez a legnagyobb hibája egyébként a diffinek, de azok nagyon jól össze van rakva. Szerintem meg egy dologról nem beszéltünk ennek az autónak a hibájáról, és az a turbója. Sajnos az nagyon szereti hordani az olajat. Járlag 270 fokban van siklócsapágyazva a turbó, és az nem igazán hosszú távra való, tehát egyszerűen nem jó. És akkor ezt szoktuk több lehetőséggel is cserélni. A legegyszerűbb talán az, amikor középrészt cserélünk, egy hibrid középrész kerül be, aminek már 360 fokos a csapágya. Az hosszú távon tartós és tudja a gyári teljesítmény, meg egy picit. Azzal már lehet egy kicsit programozni. Azzal már meg lehet programozni, azzal már úgy, hogy 300-320 lóerőt tud kellemesen az autó. Van egy olyan megoldás is, amikor a gyári kipufogóházba kerül egy nagyobb szívóoldal és egy nagyobb középrész. Ez még egy pici tuning potenciált ad. És a következő lépcsőnél már az egész turbó lecserélésre kerül, tehát ott már nagyobb kipufogóház, nagyobb szívóoldal, sokkal nagyobb középrész, az már abszolút programozást igényel, viszont azzal a turbóval már kihasználható a gyári üzemanyagrendszer határa, ami ez a 350-400 lóerő főtengelyen. És ez fölött, ha még nagyobb turbót tesz az ember, akkor kezdődik az, hogy elfogy a gyári üzemanyag, akkor arra kell egy megoldás, és az már viszont nagyon sok mindent hoz magával. Tehát az meg a tuningnak, a gyári üzemanyagrendszer átlépése még egy felsőbb szintje. Bármeddig el lehet vele menni, de mindent visz magával. Tehát ha nagyobb turbót akarunk, akkor nagyobb légszűrő is kell, vagy hát nagyobb inték is kell, több levegőt is kell neki adni. Ha még többet akarunk, igen, akkor le is kell hűteni azt a levegőt. Tehát mindent visz magával. A kis hibrid turbó belső, ami olyan 240 000 forint körül van, az az alapturbó. Attól rosszabbat nem nagyon szoktunk már berakni, mert ahogy mondta Gergő, hogy annak a csapágyazottsága nem olyan, tehát nem lesz olyan tartós. Tehát indulunk a turbótól olyan 240 000 forinttól, a határ pedig azt most $1500 vett. $1500, igen. Plusz az áfa, plusz a szállítás, plusz a vám. Bármeddig el lehet menni az összegekkel, ahogy tette ezt a Gergő is, hát neki már a 10 milliót súrolja ez a motortér, ami most már neki van. Össze lett először rakva egy jó motor, aztán amikor már kevésnek bizonyult ez a 450 lóerő keréken, akkor jött az ötlet, hogy csináljunk egy erősebbet, ami most, ha jól tudjuk, akkor gyakorlatilag Európa legerősebb motorja lesz, ez látható itt mögöttünk. Itt ami gyári benne, az a vízpumpa. Igen. Tehát ahhoz, hogy erőt tudjunk beleadni a motorban, sokkal több levegőre van szükség, de az kevés, hogy bele tudjuk rakni a sok levegőt a motorban, azt ki is kell tudnia engedni. Tehát ugye a szívó és a kipufogó résznek is összhangban kell lennie, és mind a kettőnek növekednie kell ott az átmérőknek, hogy egyáltalán ott lehessen benne erő. Igen, ezek ilyen nagyon különleges alkatrészek, itt egészen a csavaroktól kezdve a szívósor, a leömlőit, minden nagyon speciális, nagyon különleges, és nagyon nehezen beszerezhető Amerikából. Ez mind a Gergőnek a találmánya volt, és ő ezt mindenképpen meg akarta valósítani. Hát igen, nekem az volt az álmom, hogy legyen egy nagyon erős ilyen 6-os MPS-em. Ezáltal mindig vadásztam azokat a speciális alkatrészeket, amik nem olyan könnyen elérhetőek. Például a leömlő és a szívósor, ami ilyen nagyon különleges. Ezek nagyon speciális dolgok. Corsport a legfőbb amerikai gyártó, aki kifejezetten és kizárólag Mazda utángyártott alkatrészekkel foglalkoznak, fejlesztenek, gyártanak, elég sok munkájuk van ebbe. Turbó, intercooler, vezérműtengely, motortartóbakok, lecsapató, nagyon-nagyon sok mindent csinálnak az autóhoz, és nagyon jó minőségben, és ezeket úgy sikerült megszereznem, hogy a gyártó kirakta, hogy x időben 10 darabot el fog belőle adni, aki az első 10-ben benne van, az azé lesz. És hál' Istennek a szívósornál és a leömlőn is szerencsém volt, és be tudtam így ezt szerezni. Ez mellé társul egy nagy turbó, egy hatalmas inték is, és minden egyéb kiegészítő alkatrész. Maga a motor is teljesen át van alakítva, mellé extrém dugattyúkat kapott, mellé hátul hajtókarokkal és ARP 625-ös csavarokkal, a hengerfej csavarok ARP L19-es, ez a legerősebb, amit lehet hozzávenni, hogy a hengerfej is a helyén maradjon. Az is portolva, a hengerfej is teljesen ki van portolva, így van, Corsport vezérműtengelyeket is kapott, tehát az sem gyári benne, teljesen nyilván új injektorok, új trafók. Míg a szívó sorban van egy különlegesség, ezek az autók ugye közvetlen befecskendezéssel rendelkeznek, viszont az injektorai sajnos nem cserélhetőek, nincsen utángyártott injektor hozzá, tehát amikor a gyári injektorok elfogynak, onnantól csak úgy lehet erővel tovább menni, hogy a szívó sorba is plusz injektorok kerülnek. Ennek pluszban még az az előnye, hogy a közvetlen befecskendezés miatt ugye a szívószelepek lekokszolódnak, de így, hogy port injectionben úgymond a fenti plusz injektorok mossák a szívótorkokat, így ez a probléma is megszűnik.
Plusz ugye rengeteg plusz üzemanyagot tudunk juttatni a motorba, így ki tudjuk szolgálni azt a levegőt, amit a turbó leszállít. Ez mellé természetesen társul intercooler, downpipe, kipufogórendszer, futómű fék. És mindent erősíteni kell hozzá, hogy mindent törik. És a teljes hajtásláncot meg kell erősíteni. A váltó az egy CX7-es váltó, annak erősebb a nyeles tengelye, illetve az osztóműbe csapágylefogatók kerültek, ott az szokott szétszakadni. Hál' Istennek a kardánt nem kell módosítani. A diffi az egy teljesen újra felújított, megerősített diffi, illetve a hátsó féltengelyek is egy utángyártott erősítettre lettek cserélve. Azokat szereti a vezető oldalit eltörni nagyobb erőnél. Én azt gondolom, hogy főtengelyen egy 6-700 lóerő között kell tudnia. Nyilván itt majd az üzemanyag is bele fog ebbe egy picit szólni. Valószínűleg ezt úgy fogja tudni, hogy etanollal vagy versenybenzinnel. Ezt majd egy mérés során megnézzük. De hát ezt egy ekkora motorból kiszedni egyébként? Igen, ezt egy 4 hengeres varázslatos. 2300 köbcentis motorból kiszedni, ez nagy kihívás. A gyári ECU-t használjuk az autóba, tehát nem kerül be semmilyen utángyártott teljes ECU. A gyári ECU az nagyon jól programozható, egy nagyon okos vezérlő van benne. Ez talán az egyik legnagyobb előnye ezeknek a Mazdáknak. Igen. Igen, kopogásszenzorral van ellátva, ami egy nagyon hasznos dolog, hiszen így addig tudjuk növelni az előgyújtást, amíg el nem kezdődik egy enyhe kopogás, és ez tökéletesen jelzi nekünk, hogy hol egészséges a motor, mi az, amit még könnyedén elvisel, illetve abszolút után állítható a map-szenzor, minden egyéb paramétere, nyomatékszabályzása, boostkártya, fuelkártya abszolút szabályozható és teljesen programozható, nagyon jó aftermarket supportja van az ECU-jának. Pár kiegészítésre azért természetesen szükség van, tehát például ő nem tudja vezérelni az utólagos injektorokat, ehhez egy split second nevű vezérlőt kell bekötni, ami a légtömegmérőről kap egy jelet, ezáltal tudja azt, hogy mennyi levegő kerül éppen a motorba, és ki tudja kalkulálni, hogy mennyi üzemanyagot kell befecskendezni, illetve ez a gyújtó jelekből is kap egy valós gyújtási jelet, amivel kiszámolja a valós RPM-et. Tehát ő nem a főtengelyeladóról veszi, hanem ő valóban a gyújtás sorrendjéből rakja össze azt, hogy éppen milyen RPM-en forog a motor. Ugye ez is nagyon fontos, amikor kiszámoljuk, hogy hány millisekundumig kell az injektorokat nyitva tartani egy adott mennyiségű üzemanyag leszállításához. Valamint biztonságtechnikai eszközöket is kell itt azért alkalmazni, hiszen ha belegondol az ember, mi van akkor, amikor a 8 injektorból mondjuk 4 megáll? 600 lóerőnél mondjuk 300 lóerőnyi üzemanyagunk megszűnik, ez egy borzasztó szegény keveréket képez megint csak, és az teljesen tönkreteszi a motort. Ezért került az autóba egy utólagos lambda-szonda, egy AEM failsafe, ami szintén programozható, ami folyamatosan figyeli a varós keveréket, és ahogy ez egy megadott töltőnyomásnál elkezd elszegényedni, küld egy jelet egy Guardian Angel nevű eszköznek, ami pedig azt tudja, hogy a lefújó szelepet kinyitja, ezáltal a többlet levegő, amit a turbó szállít, nem a motorba kerül, hanem a lefújó szelepen át az atmoszférába, és ez megvédi a motort attól, hogy egy szegény keverékkel elrobbanjon, hogyha esetleg valamelyik injektor nem akar úgy működni. Tehát viszonylag biztonságosan üzemeltethető egyébként egy ekkora teljesítmény. Ezek is elég nagy befektetést igényelnek, de egy ilyen autónál ezt már meg kell tenni.